elképzelhető, hogy lesen volt González. Abban az esetben, hogyha Csocsev hozzáért, mert pedig nagyon úgy tűnt, akkor szerintem már lesen tartózkodott González. Itt azt kell eldönteni, hogy a bolgár vajon hozzáérte a fejével. Minden esetre Valeri úgy döntött, megadja a gólt, úgyhogy legfeljebb csak a szezonban a 31 tétmeccsén mindössze egyszer fordult elő a Palermóval, hogy egynél több gólt tudott szerezni. Itt most mindenképpen kell egy újabb találat ahhoz, hogy megnyerje ezt a meccset Diego López csapata. Jonicőre nem figyelnek eléggé, Csocsev próbálta meglökni őt, hogy kicsit kibillenjen az egyensúlyából, de a moldáv játékos így is be tud találni. Nem volt les, João Pedro különösen nem volt azon, itt még sikerül védenie Fulignatinak, és ott van 3 védő gyűrűjében, plusz a kapus is, Borriello egészen finom mozdulatokkal megtalálja azt a rést, ahol még be lehet juttatni a hálóba a labdát, és ő bizony bejuttatja. Ebben a szezonban 13. alkalommal csak a bajnokságban. Érkezik mellette Jonicő. Jonicő eldöntheti, és nincs bent! De bent volt! Ezúttal jelez az óra, gólt szerez jobb. Nem tudja legyőzni otthon a Cagliarit, ez már egészen biztosan kijelenthető. És valóban úgy tűnik, hogy átjutott a labda a gólvonalon. Taxidisztól kap egy labdát, és hozzáér ugyan Fulignati, a védő pedig ment a gólvonalról, de már csak mögüle. Bizony, ezért is jó, hogy van ez a videóbírós rendszer. Pontosabban gólbírós.